Саймадан мыкты үй интернети жана TV менен бирге жайды карай. Интернет секундасына 300 жана 500 мегабитке чейин. Ылдамдыгы тим эле кайф. 220дан ашык телеканал. Ар кандай табит үчүн. 5 онлайн кинотеатр. Тасмалар, сериалдар жана мультфильмдер акысыз. Кубаттуу гигабиттик Wi-Fi роутер акысыз. Баасы айына 1080 сомдон баштап. Тез арада билдирмеңизди калтырыңыз.
már véget ér az első vonalmérkőzés 61 kilogramban. Az összes együttük megkülönbözősen Pakisztán, illetve Kazaksztán. A bronz medal, Pakisztán, illetve Kazaksztán. Tisztelt közönségünk! Bár a török versenyző nyilvánvalóan hosszabbodik, hiszen nem sikerült megnyerni a 60 kg-ban a bronzmérkőzést, azért még szeretnénk kihirdetni a győztest, nem más, mint Kirgizisztánból, Kirgizisztán, kékben Blue, Beksa Almaz,